Szájmaszkos biciklisek gyülekeztek pénteken délután Kecskemét főterén, kié legyen a belváros. Ezt a nagyon egyszerű kérdést tették fel a villámcsődület szervezői. Délután 4 órától érkeztek a romkerthez a bringások. Barna Imre, a Magyar Kerékpáros Klub helyi szervezetének vezetője, felolvasta kiáltványukat. A közösség célja, hogy kitiltsák a kocsikat a belvárosból, legyen egybefüggő zöld park a könyvtár épületétől a Piaristák terén át a Gyenes térig. A Petőfi Sándor utcát egy árnyas sétányként képzelik el a jövőben, a Széchenyi téri buszpályaudvar helyén pedig egy játszóteret látnának szívesen a villámcsődület szervezői. Így érhetnénk el, hogy tisztább, egészségesebb legyen a város levegője. Ezután a csúcsidőben indultak el a kiskörúton a biciklisek, nem kis fennakadást okozva a forgalomban. Mindenki a saját tempójában haladt, a Battyány utcai körforgalomnál várták be egymást, körbe-körbe tekerve. Végül visszaértek a romkerthez, ahonnan elindultak. Mint megtudtuk, a Kerékpáros Klub mellett a villámcsődület társszervezője, a szakszervezet, egy laza, a fenntartható emberi jövőért tenni akaró csoportosulás, mely az elmúlt hónapokban kapott életre.